Hello mindenkinek, itt Gyomlódnék 11, és itt van velem Cső! Vasmacska is. Igen, én ilyen nagyon fáradt vagyok. Most szokás szerint, Igen, most vagyunk az esti vlog után, Igen. amiben én Kb. majd olyan egy beállítottam. pár másodperce. Igen, és most most arról fogunk beszélni, hogy egyik nap elkezdtünk ugye veszekedni, azon, hogy ki a jobb videósok, hogy szereted, hogy jobban szereted, hogy Igen, jobb videós, mint... Sirius. Nem mondtam, hogy jobb videós, mint Sirius, de én sőt, többet néztem. Igen, és így azon kezdtünk el vitázni, hogy ki a jó. Most így zárójelben. Jó, és akkor jó, és akkor így az Oscar, másik barátunk, ő azt mondta, hogy Sirius valamivel jobb. Dalim. Hát most így azt mondom, hogy mind a ketten nagyon jók, csak kicsit mások kategóriában vannak, tehát... Igen, most azt mondod, hogy Interjú! Herbie a jobb, de akkor még azt mondtad, hogy Herbie kicsit jobb. Most azt mondom, hogy mind a ketten jók, csak más kategóriában. Igen. Akkor még azt mondtad, hogy Herbie jobb. Hát, és akkor így elkezdtek vitázni, úgymond az Oszival, hogy melyik a jobb, és akkor így mondtam, hogy nem mindegy, mind a ketten jók, és akkor így végül megegyeztünk abban, hogy mind a kettő. Most jöhetnek azok a nem kell azokat olyan kommenteket írni, hogy most szerintem jobb Herbie, meg hogy jobb Sirius, meg Sirius sokkal jobb. Hogy képzeled meg, hogy... Na, a passzol, mit? Na, szóval most nem kell ezt a kommentet írni, hogy képzeltem, hogy Siriusnál jobb a Herbie, meg ilyenek, most jó, és nekem, én akkor többet néztem, az anyát sorozatot, meg a Herbie vs. World-ot, és így többet néztem Herbie. De Siriustól meg a SimCity nézem, meg a Hardcore, tehát... Meg a live-jait szoktam nézni. Igen, én a gömböt is nézném, csak abból sajnos nincs több. A Sirius látja ezt a videót, légy legyen a Play IT-nál feltettem megkérdezni, hogy miért nincs benne. Igen. Ja, és Sirius. Ha rémlek a Play IT-ról, please. Lájkold a videót, nem. Na de ha rémlek a Play IT-ról, akkor írnak kommentbe. Igen, akkor még... Nézd meg a vlog videómat. Akkor még rövid hajú szőke. Nem, hosszú haja volt akkor. Nem hosszú minta. Jó, volt olyan félhosszú hajú szőke hajú. Jó? Én meg mellette álltam hosszú van hajam. Igen. Nem olyan hosszú. Most már másabb a hajam. Igen, és... És olyan hajam lesz, mint neki. Mondjuk ezt nem Siriusszal akarjuk közölni, hanem a világban. A videónézőkkel. És please, aki nézi a videóinkat, iratkozzon fel. Igen. És lájkolja a csatornát. Lájkolja a videót. Igen. Ez lesz azt hiszem az első feltöltött videónk a közös csatornán. Igen. Mert hogy elkezdtünk egy közös csatornát, ami nagyon jó lesz. Jó, hát azt hiszem mindjárt megfogom. Igen. Áll ide. Ja igen, és akkor most nem kell olyan kommenteket írni, meg diszlájkolni a videót, mert hogy mi jobban szeretem Siriusot. Meg Én meg jobban régebben, tetszik a videós stílus. én meg régebben jobban néztem Herbie-t. Most ez így. Igen, hát tudom, ez a videó nem lett túl Én hosszú. mostanában egyiket sem nézem, én mostanában Lucky Publicot nézem, meg ezért Pioneers-t, szóval ez így. Én most itt meg vagyok. Én mostanában nem szoktam semmit nézni. Én Lolozol meg megnézem. Igen, Sirius-szal szoktam megnézni a lolos meg a Starcraftos live-okat. Igen, meg most azt tervezzük Ádámmal, legalábbis én azt tervezem, hogy megveszem a Walking Dead-et. Igen. Jó, nem mondtam. Minden, én azt tervezem, hogy megveszem a Walking Dead-et, és talán még jobban végig játszom. Az jó. A Walking Dead-et. Mit csinálsz? Ez ilyen hülye a telefonomat felrakta egy ilyen akasztó cuccra. Hát jó, akkor ennyi lett volna, vagy még Nem. akkor mondani van? Azt, hogy aki meg tudja nekem mondani, na szóval, aki meg tudja nekem mondani, hogy hol található az izében, Metinben. Bocs, hogy most nem vagyok olyan hiba, mint én szoktam. Szóval, ahogy a Metinben hol található a Doyum Way retteget tűzföldje, hol található. Aki tudja, az please mondja meg, mert nekem nagyon kéne. Ölni akarok lánglelkeket. Vágjátok?
de én azt hiszem tudom szólni. Hát akkor ennyi lett volna ez a videó. Ha kérdésetek lenne, akkor... Meg lolozzatok sokat. Igen. Ha kérdésetek lenne, akkor lolozzatok sokat. Igen. Hát akkor ennyi lettem volna. Ennyi lettünk volna. Ennyi. Igen. Sziasztok. Jó vagy csíkosból. Sziasztok. Cső!